Te is szeretnéd, ha sorban állnának az ügyfeleid, és örömmel térnének vissza újra meg újra? Nagyon fontosnak tartjuk, hogy az ügyfélkapcsolatokat átgondolt folyamatok mentén kezeljük, hiszen ezzel rengeteg energiát és pénzt tudunk spórolni, és ráadásul még jövedelmezőbbé tudjuk tenni a vállalkozásunkat is. Nem kell bonyolult CRM rendszerre gondolni. Miért érdemes folyamatok mentén kezelni az ügyfeleid? A mai napon az ügyfélkapcsolatok fontosságáról fogunk beszélgetni, arról, hogy mit nyer a céged, hogyha folyamatok mentén kezeli az ügyfeleket. Beszélgetőtársam Berta Gyöngyi, projektmenedzsment és hatékonyság specialista. A Káoszírtó podcastban Bíró Orsival beszélgetek, a folyamatmodell.hu alapítójával. Kis- és középvállalatoknak segít folyamataik átlátásában, leírásában, rendszereik kialakításában. Tapasztalatból tudja, hogy a folyamatleírások jelentik az alapját az önműködő cégnek, a káoszmentes növekedésnek. Gyöngyi projektmenedzsment rendszereket épít kis- és középvállalatoknak, segítségével a projektjeid jövedelmezőbbek és kiszámíthatóbbak lesznek. Ha tudatosan kezeled az ügyfélkapcsolatokat, ez számos előnnyel jár. Jobb lesz az ügyfélélmény, szívesebben fognak veled dolgozni az ügyfelek, ezért elkötelezettebbek lesznek az irányodban, visszatérnek később is. Több ügyfelet tartunk meg, ezáltal magasabb lesz az árbevétel is. Ha hatékonyabbak a folyamataink, akkor mindezt sokkal kevesebb energiával, sokkal kevesebb befektetett erőfeszítéssel fogjuk elérni. Rögtön erre egy példát is mondanék, hogy mindez, amit felsoroltál, ezek az előnyök hogyan valósulhatnak meg a gyakorlatban. Nálunk dolgozó kazánszerelő cég példáján keresztül szeretném ezt bemutatni, hogy hogyan lehet nagyon egyszerű dolgokkal javítani ezen a bizonyos ügyfélkapcsolaton. Szóval, hogy ne gondolják a kedves hallgatók, hogy ilyen bonyolult ügyfélkapcsolati rendszerekről akarunk beszélgetni, hanem egyszerű, a gyakorlatba is bevethető mini rendszer már rengeteget jelenthet tényleg az árbevétel oldalon, meg a munkatársak energiájának az oldalán. Szóval a kazánszerelő cég, aki nálunk dolgozott, sajnos telepíteni kellett egy új kazánt, egyik évben telepítették, és a következő évben hívtam őket karbantartásra. Ott kezdődött a történet, hogy reggel 9-re vártam őket, 9-kor én már előkészítettem a terepet, már egy kicsit lestem az ablakot, hogy mikor parkolnak le a ház előtt, mikor jön a telefon olyan 9:45 körül, hogy hát várnak a ház előtt, de nem tudnak bejönni. Kiderült rövid úton, hogy egy másik kerületbe mentek, ugyanarra a címre, ugyanarra az utcanévre, csak egy másik kerületbe, és már akkor szabadkoztak, hogy elnézést, de hát nincs a főnökük, ma pont Szabin van, ezért ők nem tudhatták. Ha tudták volna a címedet, ahová előző évben telepítették a kazánt, akkor nem fordult volna elő ez a fiaskó. Igen, bár állítólag ott hagyta nekik a főnök a címet az asztalon, egy papíron, de a kerületet nem tüntette fel rajta, valahogy ez az információ nem ment át. Már is elment egy óráik a napból, és még csak autóztak. 10 körül elkezdték nálam a karbantartási munkát. Mikor végeztek, kérdezték, hogy hogyan szeretnék fizetni. Mondtam, hogy átutalással. Mondták, hogy rendben, majd távoztak. Eltelik pár óra a napból, amikor egy diszpécser kollega a cégtől hív, hogy hát átutalással nem igazán tudok fizetni, mert nincsen a főnökük, ezért ők nem tudják azt, hogyan kell kiállítani azt a számlát, ezért hát készpénzzel kellene fizetnem. Mondtam, hogy jó, de kinek? Ja, igen, már nincsenek ott a kollégák, jó, akkor majd visszahív, utána néz, hogy mit lehet tenni. Majd visszahívott, és azt mondta, hogy jó, rendben, akkor hagy itt egy feljegyzést az íróasztalon, holnap már lesz a főnök, és akkor majd ő kiállítja nekem a megfelelő számlát. Hát természetesen az én folyamatfejlesztő füleim rögtön észrevették, vagy meglátták a füleim és a szemeim, hogy mennyire hatékonytalan ez. Tehát, hogy mennyire tudnának energiát spórolni, hogyha eleve lenne egy közös adatbázis, ahol látják az ügyfelek címét, ahol tudnák, hogy egy pár kérdése lehet ilyenkor az ügyfélnek, mondjuk a számlázással kapcsolatban, akkor erre lenne egy kialakult kérdésük. Ha én átutalással, akkor mit kell csinálni? Hogyha ezeket a főnök átadja, akkor a munkatársak nélküle is tudnak dolgozni. Ha ne talántán megmutatja nekik, hogyan állítsák ki a számlát. Ráadásul az embernek nincsen az az érzése,
hogy ez nagyon amatőr, ahogy működnek, sőt, akár hogyha ezek olajozottan tudnak menni, akkor kialakulhat az, hogy ez milyen profi cég, hát mindig velük akarok dolgozni. Igen, tehát egyrészt az ügyfél megítélése, ég és föld, az erőforrásoknak a kezelése, ami jelen esetben a kollégáknak az ideje, mert autóutazgatással, meg telefonálgatással ment el az idő, tényleges tevékeny munka helyett, és ezekből következően az árbevétele egész egyszerűen magasabb tud lenni egy cégnek. És a költsége kisebb. De mit is jelent a CRM? Az már egy bonyolult szoftver, amit meg kell vásárolni, be kell vezetni, kellenek hozzá tanácsadó hegyek, és iszonyatosan sok pénz? Akár mondhatnék igent, de ahogy a hallgatóink tőlünk már megszokták, sosem a szoftverre gondolunk, vagy a bonyolult megoldásra, hanem egy ügyfélkapcsolati rendszerre, azaz az emberekre, akik ebben szerepelnek, a folyamatokra, melyek működtetik ezt az egész ügyfélkapcsolatot, meg az eszközök összességére. És ez az eszköz... És ez az eszköz lehet akár egy bonyolult CRM szoftver, vagy akár egy Excel tábla, vagy egy Google Docs vagy dokumentum. Akár kockás füzet is működhet. Így van, vagy a feladatkezelőbe is lehet integrálni akár. Természetesen mi jobban szeretjük, hogyha egy CRM rendszer már szól nekünk, hogy feladataink vannak, tehát mondjuk a kockás füzetet meg az Excel táblát ez kilövi, de ha már van egy olyan felépített rendszerünk, ami jelzi, hogy milyen feladatok aktuálisak az adott napon, vagy milyen határidők várhatóak a héten, akkor az már egy tökéletes rendszer lehet, profi CRM nélkül is. Igen, egy feladatkezelő eszköz, vagy egy profi CRM szoftver azért értesítéseket küld, automatizmusokra képes, akár levélfolyamokat ki lehet küldeni a ügyfeleknek. Igen, meg egy egészen profi CRM szoftver minősíti az ügyfeleket az alapján, hogy letapogatja a viselkedésüket a weblapunkon, meg mondjuk a social media oldalainkon, de enélkül is nagyon sokat el lehet érni, pusztán az ügyfélkapcsolati lépéseknek a dokumentálásával, vagy azoknak a megtervezésével, a tudatosságával. Áttekintjük azt, hogy hogyan kapcsolódunk az ügyfélhez, hol kontaktálunk az ügyféllel, és ezeket a pontokat, kapcsolódási pontokat tudatosan megtervezzük. Igen, mert minden cégnek a véráramát az ügyfelei adják. Hogyha nincsen megfelelő eladásbevétel, akkor a cégnek a többi területe sem fog virágozni. Igen, az árbevételt azt az ügyfelek hozzák. Tehát ezért nagyon fontos, hogy jó ügyfélélményt biztosítsunk nekik, hogy szeressenek hozzánk visszajönni. Nekem nagyon tetszik, Gyöngyi, amikor a mellettetek lévő kisboltról mesélsz. Igen, a mellettünk lévő kisbolt egy családi vállalkozás, 5-en vannak benne, és mindent tudnak rólunk és a környékbeli lakókról. Mellettünk van egy kollégium, ahol nagy az élet, és nagyon szerves kapcsolatot építettek ki a kollégistákkal, a kollégisták buliaival. Tudják, hogy melyik gyerekem szereti a banánt, melyik a májkrémet, melyik szomszédunk milyen sört szeret, milyen típusú kenyeret kivásárol, és ez nem csak, hogy az egyikük tudja, de át is adják egymásnak az információt. Nyilván nekik nincsen ilyen profi CRM rendszerük, nincsen még egy kockás füzetük sem, amiben leírják ezeket az adatokat a vásárlóikról, viszont fontosnak tartják, hogy minden egyes dolgozó a boltban ezekkel tisztában legyen. Mindenkit személyesen köszöntenek, segítenek, amiben csak tudnak. És akkor ők szóban adják át szerinted az információt egymásnak? Most meg is kérdeztem őket, hogy erre az adásra készültem, és igen, ők szóban adják egymásnak át az információkat. Mi azt mondjuk azért, hogy ettől lehet hatékonyabban, de ez már azért egy nagyon jól működő CRM-et fed fel. Ez egy jó kis csírája egy CRM rendszernek, tehát ha ők felvennének egy új embert, akkor bajba lennének, hogy ezt a sok-sok felhalmozódott információt hogyan adják át az új munkatársnak. Hogyha lenne erről dokumentum, ha ezt dokumentálnák, hogy melyik ügyfél mit szeret, akkor sokkal könnyebben tanulna be az új munkatárs is. Egyébként ez nem csak a kisboltnál, de többi cégnél is én nagyon gyakran látom, hogy a sales munkatársak különösen a fejükben tartják az ügyfelek ügyes-bajos dolgait. Azt, hogy melyik ügyféllel éppen melyik fázisban járnak a tárgyalásnak, kinek mik a preferenciái, azt úgy nagyon gyakran a fejükben tartják, és egyébként
nem is nagyon szeretik, hogyha adminisztrációs terhekkel akarnánk őket megkörnyékezni, hogy egy CRM szoftverbe berögzítsenek mindenféle ügyféladatot, mindenféle tudnivalót. Pedig az, hogy ha ők rögzítik ezeket az adatokat, ezeket az információkat, az nem csak a szélszeseknek jó, nekik is jó, de a cég egész minden zege-zuga, aki az ügyféllel kapcsolatba lép, jó, ha tudja a rá vonatkozó adatokat. Van egyrészt a nagyon sokszor látott fejekben lévő, úgymond CRM csíra, vagy CRM kezdeményezés, bár ami a fejekben van, az semmiképp sem tekinthető rendszernek. Én azért mondanám a kisboltot már CRM csírának, mert ők nem csak begyűjtik maguknak a munkatársak ezeket az adatokat, de egymással is megosztják. Szerintem ez már CRM csíra. Ha az elkülönült szélszesek maguk a saját fejükben tartják, és nem osztják meg egymással sem ezeket az adatokat, szerintem azt én már nem is mondanám. Igen. CRM-nek. Igen. Jó, szóval az egyik oldalon van a CRM csíra, a másik oldalon pedig van az a nagyon profi CRM szoftver, amit én egy kozmetikai csomagom rendelésekor tapasztaltam meg. Fel akartam őket hívni időpontmódosítás miatt, és már eleve úgy vették fel a telefont, hogy köszöntjük, Orsolya, látjuk, hogy folyamatban van egy sampon rendelése nálunk. Ezzel kapcsolatban érdeklődik, vagy más ügyben keres bennünket? Ezt pusztán telefonszámból látta a telefont felvevő kollégájuk. És milyen más érzés, hogyha így köszöntenek, mint hogyha ott kell bizonygatni, hogy de én igenis leadtam egy megrendelést, keressék csak elő. Igen, abszolút más érzés, talán egy picit ijesztő is, és eddig a szintig nem is kell minden vállalkozásnak eljutni, hogy ennyire rögzítsen minden adatot az ügyfelekről. Igen, illetve, ahogy mondod, ez ijesztő is tud lenni, tehát érdemes meggondolni, hogy ugye az automatizmusok rengeteg adatot begyűjtenek nekünk az ügyfeleinkről, és hogy annyit kommunikáljunk feléjük, ami nekik még komfortos. Igen. De még nem ijesztő. Igen, meg annyit terhet rójunk a rendszer működtetésében, az adminisztratív terhet rójunk a rendszer működtetésével kapcsolatban a kollégáinkra, ami még pont segíti az ügyletek lezárását, meg az ügyfelek megszerzését, de nem bonyolítja túl az életüket. Egy kicsit a kazánszerelő cég példáján, és ez egy nagy árbevételű, komoly cég egyébként, hogyha egy pár adatot lerögzítenek, hogy ki az ügyfél, mikor van az éves karbantartás, mi a lakcíme, és mondjuk hogyan szeret fizetni az adott ügyfél, vagy hogyan lehet neki fizetni, akkor már rengeteg. Akkor mondjuk 3 kollégánknak 2 óráját egy napban meg lehetett volna spórolni. De akár tapasztalatokat is fel lehet ide jegyezni. Például, hogy vigyázz, ez nem a 22. kerület, hanem a 13. És akkor nem a város másik végére megy át az autó. Amit már egyszer belefutottak egy csőbe, azt leírni tapasztalatként, hogy még egyszer ne kövessék el azt a baklövést. Igen, ezt a projekteknél is szoktuk mondani, hogy a hibákat nem mindig tudjuk elkerülni, de tanulni viszont kötelességünk belőlük. Nem az a kérdés, hogy lesz-e probléma egy projektben, hanem az a kérdés, hogy fel vagyunk-e rá készülve, hogy levonjuk-e belőle a tanulságokat, hogy legközelebb már ugyanazt a hibát ne kövessük el. A CRM nem csak a szélszeseknek fontos, nem csak a marketingeseknek fontos, a CRM fontos mindenkinek, aki az ügyfelekkel találkozik, Én ezt tágítanám, nem csak aki az ügyfelekkel találkozik, az egész cég életében ez nagyon fontos. Igaz. Mindenki életében. Azt hoznám fel példának, hogy mondjuk a projektek kapcsán az ember nem gondolná olyan fontosnak a CRM-et, mert egy projekt az kezdődik, vége lesz, legközelebb más projekt lesz. Miért érdekes a CRM? Azért érdekes a CRM, mert hogyha megtudjuk, hogy egy ügyfél hogyan szeret dolgozni velünk, hogyan szeret kommunikálni velünk, mit szeret, ha hogy állítjuk ki neki a számlát, ezeket, hogyha egyszer megtanuljuk, hogy ő hogy szereti csinálni, és utána úgy csináljuk a következő projektnél is, vagy a következő számlánál, akkor az ügyfél szívesen dolgozik velünk, akkor legközelebb is minket fog választani. Vagy ajánl bennünket. Vagy ajánl bennünket másnak, így van. Nem csak azt tudod elérni, hogy visszatérjenek az ügyfeleid, hanem azt is, hogy az érdeklődőkből, leadekből lezárt ügyletek, szerződések és eladások legyenek. Igen. A lead az egy vezérfonalat jelent,
Én nagyon sokszor kapom ezt a kérdést, hogy mit jelent az, hogy lead. Pedig angolul ennek egy egész nagy irodalma van, hogy lead management, lead magnet, lead generation, stb. De hogy ez egy ilyen kis csírát jelent, egy ügyfél, aki érdeklődik a szolgáltatásunk iránt. Tehát egy ilyen, potenciális ügyfél, így mondanád te is a leadet? Hát vagy érdeklődő, akiből vagy lesz potenciális ügyfél, vagy nem. Mert a potenciális ügyfelet én már többnek mondanám, az, aki igen. Már igen. Az már egy minősített érdeklődő. Igen. Igen, és nagyon fontos, hogy az érdeklődőnket, aki a 0. ponton valahogy kapcsolatba lép velünk, és érdekli a szolgáltatásunk, hogy őt hogyan gondozzuk, hogy hogyan támogatjuk, hogy tényleg ügyféllé váljon. Ezért elsegítjük addig, hogy ténylegesen vásároljunk tőlünk, vagy szerződést kössön velünk. Például, ha valaki az egyik LinkedIn posztomon rákattint a weblapomra, akkor ő még egy lead, tehát, hogy ő egy érdeklődő. Valamiért rákattintott. Nyilván egy csomó ember nem kattint egy posztból a weblapra, mert őt egyáltalán nem abban a fázisban van, hogy érdekelni valamilyen szinten az üzleti folyamatainak a leírása vagy feltérképezése. Szóval kattint a weblapomra, akkor ott mondjuk talál egy jó kis leírást, meg egy ajánlatkérő űrlapot, és ha azt kitölti, akkor ő már egy potenciális ügyfél, és hogyha ő kitöltötte ezt az űrlapot, akkor tudunk mi vele valahogyan kapcsolatba lépni. Ugye leginkább telefonon vagy szóban érdemes a sales tevékenységet végezni, és ugye ennek a menetét egészen jól meg lehet tervezni, hogy hogyan az érdeklődésének megfelelően hogyan támogassuk neki szóló tartalmakkal, neki szóló ajánlatokkal, hogy hogyan gondozzuk végig azon a folyamaton, amíg ténylegesen ügyfelünké válik. Igen, és ebben nagyon nagy segítség az, hogy ha mi ezt tudatosan átgondoljuk, tehát nem várjuk, hogy a leadből magától legyen vásárló, hanem ahogy mondod, gondozzuk, tehát odafigyelünk rá. Nem csak, hogy a leadeket elvezéreljük a vásárlásig, de hogy magukat a leadeket begyűjtsük, az is egy tudatos tevékenység kell, hogy legyen. És ebben is segítségünkre van a CRM. A CRM rendszer segítségünkre lehet. Itt még nem a CRM szoftverről. A CRM szoftver egyértelműen segítségére lehet a cégnek, de még mielőtt CRM szoftvert bárki is bevezet, szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy tisztában legyen a saját lead generálási és lead kezelési lépéseivel, és egy kicsit még szoftverbevezetés előtt megpróbálja ezt az egész folyamatot áramvonalasítani, optimalizálni. Nyilván a szélszes kollégáink oldalán van egy csomó tudás a cégben, de hogyha még mi tulajdonosként vagyunk a saját szélszesünk, akkor is, ha leírjuk a lépéseket, akkor biztos, hogy lehet javítani valamit. Így van, illetve az összefüggések, azok ki fognak derülni. Ha elkezdünk leírni egy folyamatot, akkor rögtön világítani fognak azok a lukak, meg logikátlanságok, amiket valamiért úgy csinálunk, de érdemes lenne nem úgy csinálnunk. Abszolút. Én nagyon gyakran látom, hogy mondjuk a lead generálás az működik a cégnél, tehát mondjuk a marketing elvégzi a feladatát, tényleg kikerülnek tartalmak social médiára ide-oda. Viszont a másik oldalon a leadnek, vagy az érdeklődőknek a gondozása, az utánkövetése az olyan esetleges. Ha még nincs sales kollégánk, akkor a tulajdonosnak az idejére, meg az éppen rendelkezésére álló energiájára van bízva. Ha meg van sales kollégánk, akkor az ő fejére, meg az ő fejében lévő optimalizálásra, meg az ő idejére van bízva, ami egyik sem szerencsés. Illetve nagyon fontos, hogy együttműködjenek ezek a cégen belüli szakterületek, tehát a sales és a termelés kapcsolatban legyen egymással, tudják egymásról, hogy mennyi a kapacitásuk. Nemrég történt velem, hogy ajánlottak nekem egy szolgáltatást, felhívott egy szélszes kollega, és ajánlott egy szolgáltatást, ingyenesen ki lehetett volna próbálni. Először nem is tudtam, hogy erre szükségem van, de aztán tök meggyőzött, hogy ez milyen jó lenne nekem, és aztán jelentkeztem rá, hogy szeretném kipróbálni, és erre az volt a válasz,
válaszol a CSS kollégának, hogy hát most nincs rá kapacitásunk, de majd egyszer jelentkeznek. Hát azóta is jelentkeznek, most már 2 hónapja, úgyhogy gondolom sok volt, jó volt az ajánlat, sok volt az érdeklődő rá, és nem tudták lekövetni. Na ez az a pont, amikor a sales nagyon jól működött, de túl jól működött, nem vette figyelembe a termelés kapacitásait, és ilyen formán talán még többet is ártott, mint használt. Kontraproduktív is lehet, hogyha a sales elkülönülten dolgozik a cég többi területétől. Nyilván a sales-es kollégák saját mutatószámaikat hajtják. Pont ezért egy CRM rendszer bevezetésekor a teljes cég céljaira, az elérni kívánt eredményeire gondolni kell. És a működési módokat figyelembe kell venni. Azért szeretem, hogyha egy feladatkezelő rendszerben, egy rendszerben dolgoznak a cég dolgozói, mert akkor jobban össze tudják hangolni a vezetők az egyes szakterületeknek a működését, jobban tekintettel tudnak lenni egymásra. Mert látszik, hogy ha bejött 100 lead, de abból mennyit tudtunk lezárni, akkor az mutatja, hogy a salesünk jól dolgozik, de ha a lezárt arány százalék az kicsi, ha a lezárt arány kicsi, akkor máshol vannak a gondok. Ezért szoktam mondani, hogy a CRM rendszer kialakításakor nagyon fontos arra is figyelnünk, hogy hogyan mérjük ennek az egész rendszernek a teljesítményét. Ha egy pár mutatószámot tudunk definiálni már az elején, akkor a CRM rendszer bevezetése után, ami nem CRM szoftvert jelent még mindig, szóval a CRM rendszer bevezetése után ezekre a mérőszámokra rendszeresen érdemes ránézni, és javítani őket. És hogyha már egészen jól áll a mi saját CRM rendszerünk, ami mondjuk egy feladatkezelőben fel lett építve, akkor elgondolkodhatunk egy profi szoftveren. Milyen mérőszámokat javasolsz, Orsi? Például, amit már említettem, a lead zárásnak az aránya, vagy egy ügyfél költése, vagy egy ügyfél élettartama. Vagy esetleg az upsell-ek, hogy mit tudunk még eladni ugyanannak az ügyfélnek. Esetleg ügyfél elégedettséget is tudunk mérni. Ezek mind nagyon hasznosak abból a szempontból, hogy meglátjuk, hogy a befektetett erőforrásaink és energiáink mennyire térülnek meg nekünk. És egy nagyon jó alapot adnak, hogy a későbbiekben tényleg be tudjunk vezetni automatizált és nagyon profi működő, AI-jal megtámogatott CRM szoftvert. Összefoglalva tehát nagyon fontosnak tartjuk, hogy az ügyfélkapcsolatokat átgondolt folyamatok mentén kezeljük, hiszen ezzel rengeteg energiát és pénzt tudunk spórolni, és ráadásul még jövedelmezőbbé tudjuk tenni a vállalkozásunkat is, árbevételt is tudunk vele növelni. És a másik fő üzenetünk, hogy nem kell bonyolult CRM rendszerre gondolni. Egy CRM rendszer alatt elég lehet egy pár kulcs ügyféladatnak a rögzítése és cégen belül elérhetővé tétele, egy-két mutatószám tudatos figyelése, meg hát az ügyfél kapcsolati, vagy azoknak a pontoknak a megismerése, ahol kapcsolatba lépünk az ügyfelekkel, mert azok kritikusak. Amikor számlát állítunk ki, amikor kimegyünk a lakcímére, amikor felvesszük vele a kapcsolatot telefonon, tartunk egy ingyenes konzultációt, egy termékbemutatót, stb. Ezek nagyon fontosak. Ezeket tényleg érdemes tudatosan megtervezni. Illetve megtervezni, nem csak megtervezni, hanem dokumentálni is ezeket, tehát az adatok megmaradjanak belőle. Hogy tanulhassunk. Hogy tanulhassunk belőle, így van. Ez volt a Káoszirtók Podcast 4. adása. A következő adásban arról fogunk Gyöngyivel beszélgetni, hogy hogyan fogjunk neki minél egyszerűbben a rendszerek kialakításának. Arról, hogy elége a józan paraszti ész a rendszerek folyamatok kialakításához. Tarts velünk 2 hét múlva is. Szia! Szia!